Kabaré matiné. Gördeszkás suhancok robognak a téren, újatlan pólóban, baseball sapkában, izzadtan száguldoznak. Egyszer csak útjukba kerül egy formás, tűzpiros kocsi, méregetik, benéznek az ablakon, majd egy jókora kővel bezúzzák az üveget. Ezt vártuk, na persze. De folytatódik a film, egy lihegő kiskutyát emelnek ki az első ülésről, aki majd megfulladt a hőségben. Ne ítélj elsőre, hangzik el a mondat, és mellette ronda és finom. A szlogen annyira eredeti volt, hogy átvette a köznyelv, és az interneten is recept címeket olvashatunk már alatta. Így maradnak meg az értékek az idők végezetéig. Köszöntöm Önöket, Zsoldos László vagyok. Hogy a durva külső mikor takar értékes belsőt, azt nehéz eldönteni. Ehhez türelem, tolerancia és érzék is szükséges. Varga Ferenc József a végletekig kihasználta az ellentétekből fakadó lehetőségeket. Következzék a Mónika Show. A szereplők Aradi Tibor, Varga Ferenc József és Jeges Krisztián. Jó estét kívánok! Mai vendégeink problémája teljesen átlagos, és egy közönséges családi perpatvarral indult az egész. Először jöjjön Ági. Szia, foglalj helyet! Hú, Ági! Te nagyon haragszol valakire. Hát igen. No de kire vagy ennyire pipa? Arra a személytre, no! Kiről van szó? Elárulod a nevét? Andor, no! Rohadt szemétláda. És miért vagy ennyire kiborulva rá? Elmentünk anyámékhoz, letenyére, ja nem, letanyára. Ott azt mondta rám, hogy én nem vagyok tisztában az axiómákkal. Milyen axiómákkal? Hát például, hogy elektromágneses rezgések és egyéb hullámterjedésjelvű hatások alkossák a étert. Azt akkor anyám hozta a konyhából a étert. Pillanat, Ági, nagyon felgyorsultunk. Mert tele vagyok töltéssel. Minden tiszta elektromos töltés. És Andor? Ő se sokkal kulom. De ugye, Ági, te sem gondolod egészen komolyan azt, hogy kizárólag a kvantumfizikán vesztetek össze. Valami más is megbújik a dolgok mögött, ha jól sejtem. Tessék? Na csak röviden, csak a kvantumfizikán vesztetek össze? Hát jó, nem csokkozunk. Ha nem? Muszáj azt a tittem most elmondanom? Hát gondolom, ezért vagyunk itt. Szóval az a baj, hogy Andor, az a szemét paraszt, azt mondta, hogy a kvantum elektrodinamika nem hozható összefüggésbe a kvantállással, meg a hullámrészecske kettőssége. Ilyet mondott te, no. És te ezért haragszol rá? Én nem haragszok, én már túl vagyok rajta. Csak utálom, mint a kakát, no. Azért, mert neki még soha nem sikerült grafikailag ábrázolni azt, hogy a középpontos szimmetriával rendelkező valószínűségi függvény kimutassa a elektron, no. És neked már sikerült? Nekem! Én a Schrödinger egyenlettel folytonos időfüggést is bebizonyítottam. Ott volt a időfüggése. Na, ott állt a időfüggése. Mióta ismeritek egymást Andorral? Éve kb. És hogy ismerted meg? Hát a mostani férjemnek volt jelenleg egy élettársa. És ő mutatott rá a helyi rejtett változós elméletre, és cáfolta meg a Einstein-Podolsky-Rosen paradoxont. De a Andor ezt vitassa és köcsögösködött vele folyton. Jól van, Ági, akkor most adjuk meg a lehetőséget neki is, hogy elmondhassa a maga álláspontját. Következzék tehát Andor. Szervusz, Andor. Csak. Andor, Ági nagyon ki van rád borulva. Te hogy látod ezt? Menthetetlen a kapcsolatotok? Nem tudom. Mit jössz ide? Mi?
Meno. Mit jössz ide? Hogy nézel ki? Mint egy úgy ma! Én a te helyedben nem tettem volna be ide a lábadat, na. Ági, kérlek, hogy hallgassuk meg Andort is, jó? Andor, miben nem értetek egyet Ágival? Én szerintem a Einsteini relativitás elmélet még nem azt jelenti, hogy a téridő kontinuitása nem törhető meg, mert ezeket ma a Hawking professzor is vitassa, érted? Ide figyelj, Andor! Ági azt mondja, hogy te nagyon megbántottad őt. Mi majd? Én őt? Én csak kihoztam egy nem lineáris egyenletnek a eredményét. És mi jött ki? Ahogy a piper lambda egyenlő a epsilonnal. És abból én hogy tartsak el 4 gyereket? Mit teszem még? Jó van ma! Elfogom ma! Én olvak! Hülye vagy? Mit teged? Hülye vagy te? A hülye anyádat, az vagy! Jó ma! Jézusom! Jöjjenek valaki, segítsen, nem tudom, hogy most... Andor, légy szíves, hagyd békén Ágit, jó? Mi van, én ölted? Én ölted? Ölted én? Én ölted? Na! Őszéget itt te! Anyámról szállj le! Mi? Anyámról szállj le, mert ő bizonyította be azt, amit te ma régen nem tudsz. Mit bizonyítod be az anyát, te féreg, te mi? Andor. Elmondanád ezt nekünk? Hogy a én édesanyám, aki egyébként tulajdonképp a 5 testvéremnek is a édesanyja, a ő tézise szerint a Heisenberg-féle határozatlansági reláció arra utal, hogy a relativisztikus esetben a sebesség felső határja az a fénysebessége neki. Na, ezt csinálta. Ezt én nem tudom. És akkor ki állapította meg azt, hogy a szabad részecske energiaoperátumok spektrumhoz folytanak? Minek? Mondd már ki, minek? Na! A harmonikus oszcillátor energiaspektruma meg diszkét, na? Ezt ki mondd meg a köcsög, pű! Na! Anyára köpet, hülye! Nem, hát most hagyjátok abba, függesztitek Tiszta köpet vagyok, ha nézem már meg. Látom, Andor, oda sem merek nézni. Most akkor hívjuk be Andor édesanyját, Eta nénit. Szervusz, Eta. Itt vagy, foglalj helyet. Itt vagy, te büdös lugnya, te. Hát az egész falu tudja, hogy minden férfival lefeküdtél, te. Eta, Andor retekfészek, ganéláda vagy. Eta, légy szíves, hát hogy mondjam, illetve hogy kérdezzem. Andor azt állítja, hogy te egy nagy felfedezést tettél. Ja, hullámfüggvények területén. És mi volt az? Én már régóta azt mondtam, hogy a egységnyi térfogatba eső részecske kifejezése kovariáns alakba írható, és a Minkowski téren értelmezett Lorentz transformáció invariánsul hagyja a hullámfüggvényt a 4-es skalár fellépésekor, ez meg itt egy szemétringyónak. Figyelj ma, jaj, hopp, hagyjuk ma abba, jaj, mindjárt oda kell érni a előadásra. Jó, tényleg. Ja, akkor húzzunk a halál farkába. Bocsánat, milyen előadásra készült? Előadást tartunk a sztoikus filozófiáról ezzel a köcsöggel. Csak nem a Magyar Tudományos Akadémiára mentek? Tórót, a Josi barátba. Az előzőekből is kiderült, hogy a tévéműsorok mennyi lehetőséget adnak a humoristák számára. Elég csak belekukkantani egy-egy valóságshow pillanataiba, és már is kész a jelenet. Dombovári István sem fukarkodik élményeivel. Jó estét kívánok, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hát zajlik az élet. Én nem tudom, ki mennyire követi ezeket a bulvár eseményeket. Nem tudom, nézzük-e, hallgatjuk-e. Nem tudjuk elkerülni. Szegény Stól Andrásról minden nap írnak valamit. Most a legújabb hír, amit hallottam róla, hogy a börtönbe rádióműsort vezet. Szerintem inkább neki már nem kéne vezetni semmit. Egészen pontosan.
de azért csak ráment erre. De hogy nézhet ki egy ilyen rádióműsor? Mit tudom én, hogy forgalmi infok, torlódás a fémtálcáknál. Frontáltvonulás az zuhanyzóban. De hát ebben ne is nagyon menjünk be. Hát mindig vannak ilyen isteni sztárjaink. És róluk lehet hallani nap mint nap, ugye? Bekapcsolod a tévét, bekapcsolod a rádiót, valahogy mindig ez jön. Ott van például ez a híres ember, a Damu Roland. Kedvenc dala Britney Spears-től a Hit Me Baby One More Time. És ismét elindult a való világ. Szinte hihetetlen. Ilyen gyorsan az előző után, nem? Azért csak megint sikerült annyi nőt összeszedni, akik lekésték a Dubájba tartó repülőt. Vagy csak elnézték a Terminált, nem tudom. Az én egyik kedvenc szeretem a reklámok. Remélem látta valaki azt a reklámot, hogy a zsiráf megeszi a szivárványt. Láttuk? Megeszi a szivárványt, aztán alápördül a sportszelet reklámokból kiöregedett fekasrác, és egy teljesen ismeretlen biológiai folyamat eredményeképpen így kidolgozza belőle a színes cukorkákat. Már értem, miért nézett rám olyan hülyén a zsiráf múltkor az állatkertbe. Lehet, hogy éppen a cukorkát szedték ki belőle, és nem volt nőstény. Na de nem is ez a lényeg. Jó, hát meg a másik nagy híres dolog, Brad Pitték itt vannak újra Magyarországon, tehát hihetetlen, mindenkinek egyből kemény lesz tőle a melbimbója. Olyan szalagcímet olvastam, hogy hihetetlen, Brad Pitték zombi filmet forgatnak Magyarországon, ismét élettel telik meg Budapest. A zombik és az élet, nem tudom, és most derült ki róluk, hogy valódi fegyverekkel akartak forgatni. Ez egy mekkora szansz, nem? Mondjuk ezek szerint a zombik is igaziak lesznek. De milyen érdekes lehetett, amikor így először igazoltatták őket így simán civilben, nem? Tehát képzeljük el, hogy Brad Pitt házaspárt megállítja Kovács 32 közrendőr, letekerődik az ablak, először bejön a hasa, aztán a feje, ahogy szokott. Elkéri a személyét, azt mondja, milyen név ez? Mi ez? Brádi, Pittyú, mit most? Az ki az a szép nagy szájú jány maga mellett? Hát az a Szandika, vagy való világú, vagy nem, Geronadzó művésznő, de lefogyott. Veszélyes. És ugye az amerikai filmesek mindig arra mennek, hogy a sajtó ne találja meg éppen a forgatási helyszínt. Általában szoktak ilyen csali helyszíneket csinálni. Gondoljuk el, Budapesten egy zombifilmforgatást simán meg lehet falból csinálni. Kitesztek lomtalanításra pár olyan szekrényt, amire még 2-3 ajtót le lehet szerelni. Egyből az őslakosok... Hát sajtó legyen, aki oda talál. Sajtóra szükség van, sőt, az írásra, a beszédre is szükség van. Mostanában egyre kevesebbet beszélgetünk egymással, én ezt fájó szívvel hallom. Az internetes kommunikáció a hibás emiatt, nem? Valamelyik nap is kiírom anyám üzenőfalára, hogy hozzá be egy sört, és még csak nem is lájkolta. Jó, nekem is van Facebook oldalam, gyakorlatilag elkerülhetetlen, érdekes leveleket kapok. Én szeretem az ilyen filozófiai töltetű leveleket. Te ismertek élő filozófust egyébként? Én most találkoztam egyel, pontosabban a fiával. És úgy beszélnek, hogy én azt nem értem. Én ahhoz túl egyszerű a fejem, nem tudok vele mit csinálni. Költöztek, a filozófus család, költözés volt, és azt mondja a gyerek az apjának, hogy apa, mit szólnál hozzá, hogyha a filozófiai témájú könyveidet a felső könyvespolcra tennénk? Azt mondja az apja, hát tegyük fel, fiam. És ezzel mit akart mondani? Tudod, ez... Utoljára akkor éreztem így magam, amikor egy csetelő fiatalember minden sor végére odaírta, hogy 490. És meg visszakérdeztem, hogy hát mi ez a 490? Így a chatbe. Azt mondja, nálam ez az XD, csak én római számokkal fejezem ki magam. Szóval azért mondom, hogy ezek a magaslatok nekem jóval föntebb vannak, mint amennyire kellene. Szeretem a Facebookot, érdekes levelek jönnek, mondom, filozófiai töltető, múltkor ennyit írt egy srác. Ha nem is válaszolsz a levelemre, legalább írd meg, hogy miért. A lecke fel van adva. 100 milliómodik sikertelen fogyókúrám után ennyit írt egy nagyon kedves lányrajongó. Én akkor is bírtalak téged, amikor nagyon kövér voltál, meg most is, hogy kövér vagy. És ilyenkor úgy érzed, megérte. Na de hát szoktak ám így sztárok is csetelgetni az interneten, meg a Facebookon. Egy-két ilyen híres sztárcsetet megtaláltunk, képzeljétek el. Vannak ilyen egyszerűk, ilyen teljesen ártatlanok. Kiszel Tünde levelezett egy rajongójával. Írta a kislány, azt mondja, szia Tünde, én Marika vagyok, 6 éves, nem találkoztunk még, de te vagy a kedvencem. Tünde válasza, kösz, te is nekem. Ez egy kis alap. Az abszolút kedvencem, megtaláltuk Bakács Tibor csetelését valakivel. Valaki cimbizni akart vele, ennyit írta. Szia Setti! Van egy jó poénom! Lehet enni téli szalámit nyáron is? Na, hogy tetszett? Bakács válasza, ez jó, lopom.
Ha megnéznénk az anyakönyvvezető hivatalok naptárjait, ma biztosan tele lennének bejegyzésekkel. A szombat a házasságkötések napja. Bár lehet, hogy mostanában kiürülnek a hagyományos terek, mindenki valami másra, valami különlegesre, eltérőre vágyik. Láttunk már mennyegzőt a tenger alatt búvárruhában, és láttunk a levegőben zuhanva úgy, hogy a hivatásos ember is ejtőernyőben tette a dolgát. A falu is szép helyszín, ahol a hagyományok még élnek. Következzenek Szikra László esküvői élményei. Köszöntök mindenkit, én is immár harmadszor itt a Kabaré Klubban. A testnevelő tanár az, akit a kollégák is utálnak. Tehát ennyi a különbség egyedül. Itt rögtön megszavaztatnám a jelenlévőket, tegye föl, legyen szíves a kezét az, aki már látott engem. Na, hát nincs meg a kétharmados többség, azt így rögtön látom. Azért is kérdeztem meg, mert összeszoktak keverni így a kopasságom miatt hazai sztárokkal. Nyáron léptem fel az Edda zenekar előtt. Odaértem, már 3 rocker csaj rohant utánam. Attila! Megfordultam, nem vagyok Attila. Adj egy autogramot a cicimre. Attila vagyok. A Republik koncert előtt is rohantak utánam. Cipő! De helyre raktam őket, gyerekek, nős vagyok, úgyhogy nem cipő, hanem papucs. Ez van. Amiről végül is beszélni szeretnék, ez az esküvők, lakodalmak, házasság. Én falusi gyerek vagyok, és nálunk vidéken az van, hogy nyáron lakodalmakba járunk, télen meg vállóperekre. Nagyapám szokta mondani mindig a vőlegénynek, amikor kilép a templomból, hogy jó tetted, hogy elvetted. Jó tetted, miért legyen jobb neked, mint nekünk. Kicsit visszamennék a tavaszhoz. Ki az, aki nézte Vilmos hercegék esküvőjét? Nálunk falun kötelező volt nagyanyámékkal nézni. Különben én azt várom, hogy Fási Zsülike férhez menjen, mert ATV tuti, hogy élőbe közvetíti. Max a vőlegénynek lenne ilyen sztárneve, hogy Mokesz vagy Dugós Pityú. Meg annyi, hogy a Lagziba éjfél után nem vonatozás lenne, hanem Zene Express, tehát. De visszatérve Vilmosékra, ugye mi néztük, bement Vilmos, ott állt az ortál előtt, akkor még 2 nem volt, gyűlt a násznép, mint friss tehéntrágyára a legyek, és akkor bejött 2 Middleton, mama szerint hónaptól hercegné Katika, és akkor Vilmos így odasúgott neki valamit, majd vissza, és megint odasúgott valamit, és hivatásos szájról olvasót alkalmaztak, este már mondta a híradó, hogy mit mondott, azt mondta, hogy gyönyörű vagy ma. De tényleg. Nagyapám szerint annyit mondott, hogy tyúkokat megetetted. Meg az ólat bezártad. Peti Averon szerint meg azt mondta, hogy Lagzi után úgy elintézlek. Miután végeztem a koszorús lányokkal. De szerintem a falubeli akkor meg annyit mondott, hogy az disznótok van-e? Na de visszatérve tényleg az esküvőkhöz, mert ugye ez az alaptémám. Nálunk ugye Lagziba kell járni. Falun 2 ember van, egy, akit meghívnak, másik, aki elmegy leskelődni. Nők azért, hogy megnézzék, hogy néz ki, örömanya, örömapa. Férfiak azért, hogy hát ha vannak örömlányok. Meg hát ha megkínálnak. Hozzák is a kóstolót egyébként, tehát azt a süteményt, ami nem úgy sikerült, ahogy kellett volna. Meg a pálinkát, ami a osztanóat kategórián belül van. És akkor jön a násznép, ilyenkor 2 fajta öreglány típus van. Eleve ugye jön a násznép, öreglányok átmennek szurikátába. Nyújtogatják a nyakukat, hogy jobban lássanak, és 2 fajta öreglány típus van. Az egyik az eszperante nyelven beszél rögtön, hogy ehem van-e helye? Ezé? Nem ezé, nem ezé. Ezé helye? Nem ezé helye, ezé, nem ezé helye. A másik típus, aki váltogatja a lopakodó üzemmódot a hangos bemondóval. Elindul a mennyasszonyi. Terhes. Azért veszi el. Jaj, de szép vagy, aranyom, hogy egyen meg a szívet, te! Ha volna neki. Nincsen neki. Sok boldogságot, csillagom! 3 hónap múlva úgyis elválnak. Ám meg itt a vőlegénye. Hát, iszik. Iszik, mint az apja. Nem tudni, ki volt az apja, de ivott. Jaj, de fes vőlegény vagy, Pistikém! A jóisten áldjon meg, hát tényleg sok boldogságot, bőséges gyerekáldást. Van már neki 2.
Most meg láttam a tévében, mert szeretek tévét nézni, hogy képzeljük el, egy pár kint az USA-ba úgy házasodott össze, hogy ejtőernyőzés közben, de a szabad eséskor. Az milyen rövid esküvő lehetett, nem milyen szertartás. Tehát az ilyen 10-12 másodperc kiúnak. Akarod? Igen, akarod? Hát... Nem igaz, most ugorhatunk még egyszer. Nem. Meg milyen lehetett ott a esküvői menet? Előmegy a szaxofonos. Utána a násznép. Ha szerencséd van, akkor az anyósnak nem nyílik ki az ejtőernyője, tehát rögtön 2 legyet ütsz egy csapásra. Különben egy dolgot nem értek, és lassan zárom az esküvőkkel kapcsolatban, hogy ugye a középkorba a földes urat illette meg a Jus Prima Noctis. Úr, művelt vagyok, nem? Itt nagyapám földje kb. Annyira. Tehát az első éjszaka... Tarackos. Tehát az első éjszaka joga, és hogy ezen a jobbágyok fel voltak háborodva. Hogy figyelj, nekem olyan lagzim volt, hogy egész héten szervezkedtünk, hajnali kelés ugye az esküvő napján, fodrász, kozmetikus, nem nekem, asszonynak, utána ugye fotózkodás, polgári esküvő, templomi esküvő, lagzi, reggel 6-ra értünk haza, akkor jött volna a nász éjszaka, inkább nász reggel. Most nekem jött volna a földes úr, első éjszaka jogája. Vigyed, öcsém! Köszönöm szépen a figyelmet! A műsort készítették Kaiser Hajni, Kerekes Endre, Mikó Róbert és Nyilas János. Köszönöm figyelmüket, Zsoldos Lászlót hallották.